van itt? Ki az? Jöjjön be! Jöjjön be! Lehet, hogy a Mikulás az Patrik. Megjött a Itt a Mikulás! Ho-ho-ho! Hát szervusz télapó! Szervusz télapó! Hát mi járatban vagy? Hoztam sok ajándékot a jó gyerekeknek. Jöttetél a jó gyerekeknek, te az vagy, ugye? Igen. Csücsülj, ne nálunk télapó, foglalj helyet. Megjött a télapó. Csücsülj, le nálunk. Elfáradtál, biztos télapó. Sokat mentem, nagyon sokat. Foglalj helyet nálunk, pihenj meg. Tele van a zsákom ajándékkal a jó gyerekeknek. Na de hol van itt kisgyerek? Azt nem tudom. Van itt valami jó kisgyerek? Igen, Kisgyerek itt van. Patrik. Ott van egy jó Itt van egy kis kisgyerek. Patrik. Te kisgyerek vagy? Igen? Jó voltál? Jó voltam télapó. Mondja télapónak, hogy jó voltam télapó. Csak akkor adok ajándékot, ha tudom, hogy jó voltál. Jó voltál? Igen. Menj oda a télapóhoz és csimogasd meg a télapót. Mondd, hogy télapó, jó voltam. Jó voltál, fogd meg a szakállam. Van neki hosszú szakálla, anya mondta, hogy olyan van neki, ugye? Menj oda a télapóhoz. menj oda mellé. Anya, menj oda. Gyere oda, gyere. Úgy. Nézd meg, meg Azt a mindenit. Az mind a tiéd, Patrik. Törődik. Ez mind a tiéd. Kis szarvas. Te aranyos. Kis szarvas. Ezzel jöttem. Ide jöhetsz, megnézheted. Te aranyos, van múzikája. Hozzám jött a téma. Nézd oda, mi szeme? Hol is csak Hol a szeme? Muci! akkor anyáé lesz. Akkor anya vigyél el én szarvas? Kibontja ki az ajándékokat velem, és segít. Télapónak. Kinézd bele az ajándékos Télapónak. puttonyom. Mi van? Gyere csak ide. Gyere csak ide. Gyere, mutatok valamit. Gyere, nézd bele ide gyorsan. Azt a mindenit, mit vannak ott? Mennyi minden? Én ezt sok gyereknek hoztam, de ha te vagy egyedül, akkor neked adom az összeset. De csak kéred az ajándékot? Igen vagy nem? Igen. Na gyere ide. Akkor először megkapod a kis szarvast, de nem szaladsz el vele. Neked. Tessék, ezt neked hoztam. Tánci. Nézd oda, mit csinál. Táncikát. Tánci. Részszarvassal. Te is tudsz itt táncolni? Na még egyszer, de akkor most tánci. Tánci. Azaz! Hey! Ügyes. Nagyon ügyes volt. Nézzünk bele, gyere ide, nézzünk bele a többi ajándékból. Mi van még itt? Na kis kíváncsi, Ó, hát ezt meg sem merem mutatni. Mi van még? Ez micsoda, elveszed? Szeretnéd? Nem a szarvas. Nem a pizsomát. Autók vannak rajta, Patrik. Brüm, brüm. Hanem a pizsomát. Autó. Ide nézd. Ez meg micsoda? Ide nézd. Ott vannak a Oda nézd. Brüm, brüm. Pizsomát. Oda nyitott. Brüm. Valami kibukott. Az még odébb van. És ez micsoda? Hát ez meg aztán. Hány mi? Eszméletlen. Oda meg elefántot látok.
Hosszú ormányú elefántok. Hamszteles puttonyom. Azt minden. Nézd ide, még hintázik is. Mintapalinka. Nézzen ide. Hintázik. Ő meg csupa. Merry Christmas. Mi van még ott? Tánci, tánci. Na mi van még Na kérem szépen, hát még vannak itt ám dolgok, de ahhoz ide kell jönni. Hát a kélapú mutat? Szeretném még ajándékot? Azért. Akkor belenyúlok a kosaramba, a puttonyomba, és hát ez meg micsoda. Téli kacsa. Micsoda. Oda nézd, tessék, neked adom, de csak ha jó leszel, jó leszel? Tessék. Jaj, hát azt majd kivesszük, jó? Anya kiszedi neked. Este ezzel fürdünk? Jön a velünk a pancsiba este? Pancsi kacsa? Jön majd? Nézem, nem mutatja anya a hátulját. Bemegy ott a fején a víz, és kijön a száján. Köpőkacsa. Víz. Na de még nincsen vége. Ez mind a tél, de velünk mindig marad, nem viszi el a télapó. Szöszöknek. Ez a télapó nem viszi el a télapó. Még mindig van, de gyere közelebb, hogy megnézzük. Gyere, csak ide nem bántalak. Gyere ide szépen a télapó bácsi. Belenézünk a puttonyba, és kivesszük ezt. Wow. Oda Erre erre lehet rajzolni. Rajzolós tábla. Oda néz, ott egy autóra. Trümbrüm van rajta. Én is rajzolunk, pancsolunk, Mi van a táncolunk. Mi van a Őrület ez az egész, amit van. Patriknak, tessék. Kicsit meg is zavarodtunk annyi ajándék. Bizony, ez a szarvas tetszett. Nagyon. Lehet, hogy az is az olyanra kell. Erre meg majd le fogsz rajzolni, meg írni, oda nyersz. Ott vagy te, majd. Na gyere közelebb, mert van még itt. Még mindig nincs vége az ajándékos puttonynak. Sietnie kell a télapónak, úgyhogy gyere, mert még mennie kell. Más gyere. Gyere csak ide. Szeretném még ajándékot Nézd, kapni? ott még van. Igen? Nézd meg, hogy van. Az is a Az tiéd. majd később. Itt marad, lesz, anya majd. vigyázz rá, jó? De még mindig van itt ajándék, de ahhoz ide kell jönnöd hozzám. Gyere csak ide. Kukucskálj bele ebbe a puttonyba. Ott van valami, ez pedig egy micsoda. Törőköző fürödmény. Oda nézd. Ott a neved, szívem. Itt a törőköző. Patrik, oda van írva, hogy Patrik, abban. Ezzel fogsz törőközni Igen, fürdés. abban megyünk majd a Makihoz. Ezzel fogsz törőközni fürdés után. Hoppalá! Bácsi varázsolt, tessék. Na de én most valami nagyon nagy dolgot látok itt. Szerintem ez a legnagyobb ajándék, amit ma kap, ha visszajössz ide. Nem a Kiki kezét szorongatod, hanem ide jössz. Oda, ez majd mi lehet ez? Nyújj bele, Szeretnéd ezt megnézni? vedd ki gyorsan. Gyere vissza ide szépen. Vedd ki. Na most nézd. Nézd oda. Ide nézd. Addig az micsoda? Mi az, Muci? Egy, kettő, három. három. Mi van benne? Wow, széjjel szakadt a nadrágom. Szent is jobb van a lagamon. Bizony, bizony, én a és még mindig van ráadás. Gyere, majd én vigyázz. Mit neked már nadrág? Hát ez meg aztán képeskönyv a javából. Atya úr Isten. Mi van rájött? Ki
is adhattak volna neki. Van ott is télapó? Ez pedig Leo, mi ez? Szafaria. Oda néz, milyen csillogó, villogós állatkák. Na, mit szólsz hozzá? Örülsz neki? Ez mind a tiéd. Ez neked hozta a télapó, nem viszi el. Egészség. Gyere, anya, vigyázz. Gyere, muti meg! Na, Akkor mindenki nézze meg. akkor még egy utolsó táncit, és utána a télapónak el kell menni a többi gyerekekhez. Úgyhogy utána elköszönünk, jó? Egy utolsót táncolunk. Most figyelj még a télapóra, mert utána elmegyünk. Na gyere táncolni! Gyere táncolni! Gyere A táncolni! Gyere ide! télapóval, mert ő hozta ezt neked. Gyere táncolni télapóval! Itt lesz, jó? Táncoljatok. Tánci. Hát ennek a Neked. télapóosztásnak annyi szerintem mára. Jó? Anya kibontja neked, jó? Mondja egy mondatot a télapó, aztán menjen haza. Örülsz az ajándékoknak, Addig Patrik? válaszoljál a télapon, mert jövőre nem jön, ha nem beszélsz vele. Örülsz neki? Tetszene? Akkor jövőre is eljöjjek? Jöjjön még a télapó? Jó, akkor incs egy pápát nekem, és Pápá jövőre Mikinek. találkozunk, jó? Pápá télapó! Köszönjem! Köszönjem tőle! Köszönjem, mert elviszem az ajándékokat. Pápá Nem télapó! kicsi pápá, Nagy pápát! A télapóra, mert az Úgy, sok pá. ajándékot. Ó! Jövőre megint eljövök hozzád, jó? És megnézzük a csizmát? Mit néz? Ja, és mindenki nézze meg a csizmáját, még mielőtt elmegyek, azt ajánlom itt a hátsó szektorban. Meg kell nézni a csizmádat. Menj, nézd meg a csizmádat. Gyere, megnézzük Gyere. a csizmákat, hát ha még ott is van valami ajándékozás. Jobbra fordulunk. Hát ez egy kész katasztrófa. Melyik a te cipőd itt? Hol van a te cipőd? Mutasd meg, az nem a tiéd, hanem az egy valaki. Ez a te cipőd. Oda néz. Meg ez a kis csizmád. Hát ez... Még egy kis télapót kaptál tőlem a végére. Fogd meg, Vidd Muci, el, fogd meg. És játszhatsz a játékaid. Maci. Vidd el. Jó, akkor gyere erre, így. Tudod, hogyan szoktuk ezt csinálni. Átszaladsz rajta. Hopp. Úgy. Na, pápá télapó. Köszönjem a Mikulástól! Pápá! Sziasztok, gyerekek! Gyere jövőre is. Pápá! Pápá télapó! Pápá! Köszönjük az ajándékokat. Pápá!